Folytatjuk közvetítésünket. Dunakeszi Alaga helyszín, nemzetközi militári verseny élőben a Sport 2-n, és nagyon-nagyon jó idő van, sok néző, rengeteg gyermek, és hát remélhetőleg lovas palánták, és hát a természetkedvelők is szórakozhatnak többek között őshonos állatoknak is a látványát látva. Na de térjünk vissza a militári versenyre, olasz versenyző ismét, Caria del Pos a lovas, és Una della Favorita lovának neve, 24-en a startnál, és hát egy olyan momentumot láttunk egy pillanatra, ami sajátossága a terepversenynek, és hát ezért is mondhatjuk azt, hogy nincsen lefutott verseny. Íme itt van a 11-es programszámú lovasunk, hiszen egy kerékpáros néző, vagy egy segédedző egy 25 méterrel eltekert a versenyző mellett. Hát bizony ezt is bele kell kombinálni. Persze nem jó, hogy ott ment egy biciklis, de uhatatlan, hogy mitán a nézők is jönnek, mennek a pályán, és nagyon sok a pályabíró. Neked is volt már hasonló tapasztalatod például egy biciklivel? Volt, igen, csak az gazdátlanul hevert a fűbe. És azt én sem vettem észre, meg a ló sem. Sajnos belevágtázott és megsérült, ami a karrierje végét is jelentette. Ez egy nagyon jó képességű kerteskövi telivér volt, amelyik a nemzetközi szintre felért, és ott kezdte meg a versenyzést. Azzal nyugtassuk meg magunkat, hogy legalább ez a verseny nem Magyarországon volt, de hát szerintem ez téged nem nyugtat. Egy újabb olasz lovas tárt a pályán, és a reklám előtt Soa Glóriát láttuk, aki 14. helyen fejezte be a díjlovaglást. A 47 lovas mezőnyben a 14. hely mennyire számít előkelőnek? Az kifejezetten jó eredmény. 68, illetve 67%-ot kapott a két bírótól, 70, illetve 71%-kal nyerte Laci Egyed László a díjlovagló részfeladatot, és a Gloria a 4 ponttal van az első helytől lemaradva. Ami azt jelenti, hogy én azt gondolom, hogy bár még nem érkezett meg a Gloriának az idő eredménye, de ő időn belül teljesítette ezt a terepszakaszt. És versenyben egy jó helyezésért. Minden lovas, amelyik ugye őt megelőzte a díjlovaglásban, de itt a terepen hibapontokat gyűjt, az véhetően mögé került, tehát a Glóriának sanszos, hogy klaccos helyen várja a holnapi napot. Bízunk benne, hogy Soa Glória holnap is nagyon eredményesen fog majd szerepelni, és hogy lova jól fog regenerálódni a délután folyamán. Nagyon fontos, hogy az állatorvosi gondolokra teljesen üzemkész állapotban hozzák a lovakat, hiszen egyrészt a sántosság, aztán a pulzus, sok-sok minden olyan részfeladatát nézik egy lónak, illetve az élettani mutatókat, ami befolyásolhatja a később, illetve a további versenyzését az adott párosnak. Egyed Lászlóról beszéltünk már, Egyed László magyar bajnok volt Figaroval a 2000-es évek elején, és nyugodtan mondhatjuk, hogy az itthon lovagló magyar lovasok közül a legnagyobb nemzetközi rutinnal rendelkezik. 15-össel fog majd indulni, a tervek szerint 10 óra 51-kor, és Cenzor Zétával megnyerte a díjlovaglást. Benne volt a pakliban, hogy ebben a nagyon erős, közel 50 lovas mezőnyben ők fogják nyerni a díjlovaglást? A jellemzően jó teljesítményt nyújt a négyszögben. Jó pontokat is kap. Az egycsillagos kategóriát két nemzetközi minősítéssel bíró magyar bíró bírálta. Azt gondolom, hogy a nyilvánvalóan nem lehet olyan módon részrehajlóan bírálni egy díjlovagló programot, ami nincs arányban a látott teljesítménye. Az, hogyha egy magyar bíró egy Magyarországon megrendezésre kerülő nemzetközi versenyen 1-2%-kal jobb pontot ad, az nemhogy megbocsájtható, hanem akár elvárhatónak is nevezem. Ez a pontozás a sportágos sajátossága is. Feltétlenül nem gondolom, hogy a Laci méltatlanul végzett volna ilyen előkelőhely. És ez a legfontosabb, és hát a szakmai véleményed pedig számunkra abszolút mértéktartó, hiszen többek között ott voltál 1996-ban az Atlanta olimpián, sokszoros válogatott voltál Európa, illetve világbajnokságon,
és a magyar bajnoki címek számát tekintve is a legeredményesebb lovasként. Mindenféleképpen fontos, amit mondasz a lovakról. 12-essel pedig már Eveli Dalakov, Passianszal egy másik bolgár lovas, és azt kell tudni a párosról, hogy tegnap azért nem remekeltek a díjlovaglásban, csupán a 41. helyen fejezték be a versenyt, és hát ez az előző ugrás sem volt az igazi. Nem, és hát a lónak a vágtája sem túl meggyőző, a erős támogatást igényel, az ugrásokon különösképpen, ugye most jön a kombináció. Most azért, hogy már látunk közel 10-12 lovat, azért mondjuk az olaszoknak a sötétpej lovai, illetve mondjuk ez a képen látható lónak a mozgása is szembe tűnő, de talán egy osztott képen pedig még látványosabb. Hát legalább egy-egy galopugrásnál 20-25-30 centivel is haladósabb volt az olasz lovas. Hogyha ezt levetíti az ember egy ilyen hosszúságú telepverseny, azért nem mindegy, hogy egy ló 300-zal több vágtaugrással teljesít egy ilyen telepszakaszt, ami azt jelenti, hogy 300-szor vesz többször levegőt, és nyilvánvalóan sokkal jobban megviseli és igénybe veszi, mint azt, amelyik ezt könnyedén. Ugye 23 ugrásunk van, 23 akadályunk van, de kombinációk révén közel 30-at ugranak, vagy csak 5 tizedeket hagy ott ugrásonként egy ilyen szerényebb mozgású ló, akkor már is megint ott van az idő kérdése, hogy bizony menni kell két ugrás között, hogy meglegyen az a bizonyos szintidő. Tehát sokkal nagyobb igénybevétel egy gyengébb képességű ló számára, mint egy igazán alkalmas ló számára. A militári sport a türelemről is szól. Arról már beszéltünk, hogy egy lónak mi az optimális életkora, amikor a legmagasabb szinten kellene versenyezni. Mikor érdemes elkezdeni egy lóval a militári sportot? Hogyan kell elkezdeni? Mennyi év kell ahhoz, hogy ide eljussanak nemzetközi egycsillagos szintig? Hát, hogyha három éves korában elkezd foglalkozni egy lovas a lóval, akkor a közel egy éves alapkiképzés az nem egy specializált történet, akkor még vagy nem derül ki, vagy nem kezdünk el a speciális irányba képezni, de a 4 éves korában elkezd egészen alacsony hazai szinten versenyezni, akkor egy 3/4 évben egy nemzetközi egycsillagos szintre eljutunk. Tehát jó néhány évet kell menni. Kedves nézőink, bolgár versenyző a pályán. Gyorsan elmegyünk egy reklámra, hogy visszaérjünk Egyed Lászlóra, aki vezeti a kategóriát.